Kedves testvéreim, a vízkereszt ünnepét követő napon, még a karácsonyi időben vízkereszti énekeket énekelünk a mai szentmisén, a 43-as számú Hozsanna ének első versszakával kezdjük a szent áldozat bemutatását. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete, és a Szent Lélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a lelkedben. Nagy szeretettel köszöntelek benneteket, kedves testvéreim, itt a Gazdagréti Szent Angyalok templomban, és köszöntöm az ország minden pontján az Apostol Televízió kedves nézőit, akik most bekapcsolódnak a Szentmise ünneplésébe, ima közösségünkbe, az ige befogadásának lehetőségébe, illetve a lelki áldozásnak az ajándékát elfogadva velünk vannak ebben a szent áldozatban. A mai Szentmisét elhunyt József édesapa lelki üdvért ajánljuk föl. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Urunk Istenünk, könyörülj rajtunk! Urunk, mutasd meg nekünk irgalmasságodat, és add meg nekünk az üdvösséget. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Könyörögjünk! Istenünk, szent fiad által örök világosságod ragyogott fel minden népnek. Engedd, hogy megismerjük őt, mint megváltónkat, és segítségével eljussunk az örök dicsőségre. Aki veled él és uralkodik a szent lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Szent Lecke, Szent János apostol első leveléből. Testvéreim, szeressük Istent, mert ő előbb szeretett minket. Aki azt mondja, szeretem Istent, de testvérét gyűlöli, az hazug. Mert aki nem szereti testvérét, akit lát, hogyan szeretheti Istent, akit nem lát? Ezt a parancsot kaptuk tőle, hogy aki szereti Istent, szeresse testvérét is. Mindenki, aki hiszi, hogy Jézus a Krisztus, azaz Isten szülötte, aki pedig a szülőt szereti, szereti a szülöttét is.
Abból tudjuk meg, hogy szeretjük Isten gyermekeit, ha szeretjük az Istent, és eleget teszünk parancsainak. Mert az az Isten iránti szeretet, hogy megtartjuk parancsait. Parancsai nem nehezek, mert mindenki, aki az Istentől született, legyőzi a világot, és ez a győzelem, győzelem a világ fölött, a mi hitünk. Ez az Isten igéje. Isten legyen. Legyen veletek. És a te lelked. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Abban az időben Jézus a Szentlélek erejével visszatért Galileába. Híre elterjedt az egész környéken. Tanított a zsinagógákban, és mindenki elismeréssel beszélt róla. Eljutott Názáretbe is, ahol nevelkedett. Szokása szerint bement szombaton a zsinagógába, és olvasásra jelentkezett. Izaiás próféta könyvét adták oda neki. Szétbontotta a tekercset, és éppen arra a helyre talált, ahol ez volt írva. Az Úr lelke van rajtam, fölkent engem, és elküldött, hogy örömhírt vigyek a szegényeknek, hirdessem a foglyoknak a szabadulást, a vakoknak a látást, hogy szabaddá tegyem az elnyomottakat, és hirdessem, elérkezett az Úr esztendeje. Összetekerte az írást, átadta a szolgának, és leült. A zsinagógában minden szem rászegeződött. Ő pedig elkezdte beszédét. Ma beteljesedett az írás, amelyet az imént hallottatok. Mindnyájan igazat adtak neki, de meglepődtek a magasztos igéken, amelyek ajkáról fakadtak. Ezek az evangélium igéi. Szeretett testvéreim, itt Gazdagréten és otthonaitokban, akik velünk ünnepeltek az Apostol Televízió szolgálatával. Szent Lukács evangéliumából hallottunk egy részletet, és jól tudjuk, már akik a Biblia üzenetével és annak hátterével is már elmélyültebben foglalkoztak, de arra gondolok, hogy ez mindnyájunk esetében fennáll. Jól tudjuk, hogy Szent Lukács az irgalmas Isten evangéliumát és az irgalmasság örömhírét fogalmazza meg evangéliumában, úgyis, mint az ő emberi hivatásának megnyilatkozását, hiszen tudjuk a történeti adatokból és a Szentírás más helyeiről, hogy Lukács orvos volt, ő az orvosok védőszentje is ezáltal, és éppen ezért a betegségek, bajok, az emberi gyötrelmek, gyengeség állapota iránt különös érzékenységet mutatott, és evel a lelkülettel írta meg az evangéliumát. Nem véletlen tehát, hogy Izaiás
jövendőlésének, irgalmas örömhírét, az irgalmasságra vonatkozó proféciáját, az Úr Jézus magára vonatkoztatja, és így mutatja be Szent Lukács az Úr Jézus nyilvános működésének a kezdetét, hogy az ő szülőföldjén, sőt, azon a településen, ahol nevelkedett, vagyis Názáretben, így mutatkozik be a zsinagógában egy szombati imádság alkalmával. Az Úr lelke van rajtam, és ő küldött, hogy örömhírt vigyek a szegényeknek, és akiket itt felsorol, azokkal a lelki ajándékokkal, azoknak az átadására készülve, ezek a csoportok, ezek a rászorulók, az Isten irgalmára szorulók, mind a felsorolás mindegyike valóban a Jóisten irgalmából merít erőt. A szegények, a foglyok, a vakok, az elnyomottak. És elérkezik az Úr kegyelmének esztendeje, az Úr esztendeje, ami mindennek az összefoglalása, és azt jelenti, hogy az Úristen valóban megkegyelmezett az emberiségnek, elérkezett a megváltás ideje. És ezt Jézus a lélek erejével teszi, nem csak a Szentlélek erejéből fogantatott, itt a csak nyilvánvalóan egy idézőjeles megjegyzés, hanem a lélek erejével teljesíti mindvégig küldetését. És a Szentlélek az valójában, aki összeköti az üdv történelem eseményeinek a sorozatát, az egészét. A Szentlélek működése teszi azt lehetővé, hogy egy több száz évvel korábban elhangzott prófétai üzenet, amely az Úr szolgájáról szól, ez beteljesedhet később, és a híd, ez az eszmei híd megvalósul, a profécia, és aztán a beteljesedett küldetés között, amit az Úr Jézus teljesít, nem büszkeségből vonatkoztatja, és hivalkodásból vonatkoztatja önmagára a proféta szavait, amikor kimondja, hogy ma beteljesedett ez az írás, amit az imént hallottatok, hanem kinyilatkoztatja azt, hogy az Isten akarata most válik valóra, amire ti már évszázadok óta vártatok, és a prófétának a szavait már jól ismeritek az üdvtörténelemből és az írásokból. Ki tudja, hányszor vették elő azt a tekercset a zsinagógában, vagy a választott nép imaházaiban, amiről most itt szó van. De ez az a pillanat, amikor Jézus kinyilatkoztatja az Atya szándékát, és meg is valósítja azt a küldetést, amit az Atya rábízott. Számunkra is fontos az, hogy az Úr Jézust úgy tudjuk követni, mint aki Isten szándékát nekünk elmondta, és mint aki azt meg is valósította. Így válik a Krisztus követő ember az üdv történelem szereplőjévé. Így válhatunk mi mindnyájan az isteni akaratnak a megvalósítóivá, a saját életünk is bele simulhat az Isten szándékaiba, annak folyamatába az emberiség történelmében, amely a mi hitünk által üdv történelemmé válik, és mi magunk is az üdv történelem szereplőivé leszünk. Azt mondta most Szent János apostol az első levele szerint,
a Szent Leckében ezt az üzenetet kaptunk, hogy mindenki, aki az Istentől született, legyőzi a világot, és ez a győzelem a világ fölött a mi hitünk. Ez azt jelenti, hogy mi az üdvösség útján járhatunk. Ez a mi örömhírünk, most még a karácsonyi időben, majd azután is, vízkereszt utáni napon, az a mi jó hírünk, hogy miként a napkeleti bölcsek követték a csillagot, hogy Jézust megtalálják, mi már Krisztust magát, a világosságot követjük, hogy megtaláljuk Isten akaratát az életünkben, és élvezzük is majd az örök boldogságban Isten üdvözítő szeretetét. Amen. Testvéreim, kérjük a mennyei atyát, hogy nagyra értékeljük és gondosan őrizzük lelkünkben az isteni élet ajándékát. Hogy a mindennapi életünk állandóan tanúsítsa keresztény voltunkat. Hogy a rendszeres ima élet, szentmisére járás és a szentségek buzgó vétele által erősítsük hitünket. Hogy gyermeki bizalommal fogadjuk el mindig és mindenben a mennyei atya akaratát. Hogy egyházközségünk tagjai igaz testvéri szeretettel viseltessenek egymás iránt. Hogy nagy testvéreinkben, a szentekben vonzó példaképekre és hathatós közben járókra leljünk. Hogy elhunyt József édesapát, viszont láthassuk mennyei dicsőségedben. Urunk Jézus Krisztus, te emberré lettél, hogy mi Isten gyermekei és a mennyország örökösei lehessünk. Add, hogy kegyelmedet felhasználva buzgó keresztény életet éljünk, életünk végén pedig eljussunk az Isten gyermekei számára készített boldog örök életre, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. A 43-as énekünk második és harmadik versszakát énekeljük. Imádkozzatok testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja el az Úr közelül ezt az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Atya Szentek házára.
Fogadd el, Istenünk, áldozati adományainkat, amelyekben dicsőséges csere valósul meg számunkra. Felajánljuk a tőled kapott ajándékokat, és megnyerünk téged, magadat, Krisztus, ami Urunk által. Az Úr legyen veletek. És a te emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. Te Krisztusban ma kinyilatkoztattad a nemzeteknek üdvösségünk titkát, hogy világosság áradjon rájuk, és amikor fiat halandó testünkben megjelent, halhatatlanságának fényével újjá alkottál minket. Ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, a trónot körülálló hatalmas égi szellemek és minden seregek a mennyben, a te dicsőséget himnuszát zengjük, és velük együtt vég nélkül énekeljük. Szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod az egész teremtett világ, mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által, a Szent Lélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és néped gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát, Istenünk, a Szent Lélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámadt, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismert föl benne fiad áldozatát,
amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegye minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal. Elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, Szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanukkal, Szent angyalaiddal és minden szenttel együtt. Az ő közbenjárásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat Ferenc pápánkat és Péter püspökünket, segédpüspökeit, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, vondd magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Emlékezzél meg József édesapáról, akit magadhoz szólítottál ebből a világból, akiért a szentmisét most fölajánljuk. Add, hogy aki a keresztségben titokzatos módon részesült fiat halálában, részesüljön fiat feltámadásában is. Amikor a holtakat életre kelti a föld porából, és romlandó testünket megdicsőült testéhez hasonlóvá teszi. Többi elhunyt testvérünket pedig, és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogad be jóságosan országodba. Ott majd reményünk szerint velük együtt mi is dicsőségedben örökre részesülünk, amikor letöröl szemünkről minden könnyet, és színről színre látunk téged, Istenünk. Hasonlók leszünk hozzád mindörökre, és szüntelenül dicsőítünk téged Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Isten emberré lett, hogy mi Isten gyermekei lehessünk. Ezért merünk így imádkozni. Mi Atyád, aki a mennyekben, szenteltessék meg a neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigyünk minket kísértésbe, szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert mi is az ország, a hatalom és a dicsőség, Jézus Krisztus születésekor az angyalok békét hirdettek a földnek, ezért kérjük. Urunk Jézus Krisztus, béke fejedelme, ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét, őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkedet.
Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk mindenkor. Az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlék mondani, hanem csak egy szóval mondod, és megőrül az én lelkem. Kedves testvéreim, a szent áldozás alatt a Hozsanna énekeskönyv 23-as énekét énekeljük.
Kedves testvéreim, akik otthonaitokban most velünk vagytok, és együtt imádkozhatunk a Szent Áldozat örömteli eseményében, a lelki áldozás lehetőségét kínálom föl most számotokra. Ha tiszta szívetekbe kívánjátok fogadni az Úr Jézus kegyelmi látogatását, imádkozzátok velem a következő imát. Jézusom, hiszem, hogy jelen vagy a legméltóságosabb oltári szentségben. Mindennél jobban szeretlek, és vágyom rá, hogy a lelkembe fogadhassalak. Mivel most nem tudlak szentségi módon magamhoz venni, jöjj legalább lelki módon a szívembe, ne engedd, hogy elszakadjak tőled. Könyörögjünk. Kérünk, mindenható Istenünk, életünket mindenkor új erővel töltse el kegyelmed, amelyet ebben a szentségben ajándékozol nekünk, Krisztus, a mi Urunk által. Kedves testvéreim, a Jóisten áldását kérem mindnyájatokra, itt a gazdag réten jelenlévő testvéreimre, és otthonaitokban az ima közösségünk tagjaira, akik az Apostol Televízió szolgálatával most velünk vagytok ebben a közösségi szent cselekményben. A Jóisten áldása tegyen alkalmassá bennünket arra, hogy méltó szereplői legyünk az üdv történelemnek, azáltal, hogy Krisztust, a világ világosságát követjük, és mennyei atyánk akaratát teljesítjük. Ismét egy vízkereszti ének kerül sorra a Szent Mise végén, a 44-es számú Hozsanna ének, annak első három versszakával fejezzük be a Szent Misét. Az Úr legyen veletek! És a te veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Amen. Menjetek békével, szolgáljátok Istent és embertársaitokat. Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben. A sátán gonosz kísértései ellen légy oltalom. Esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten. Te pedig mennyei seregek kezébe, a sátánt és a többi gonosz szellemet, akik a lelkek vesztére körüljárnak a világban, Isten erejével taszítsd vissza a kárhozat helyébe. Amen. Jézusom, szent szíve, Szűz Mária, kegyelmek anyja, magyarok szent őrangyala, Szent Pió és Szent Sárbel atya, mindnyájan szent angyalok és Istennek minden szentjei,